Csaba Zoltán vagyok, a Csepelevezős Klub elnöke. A Csepelevezős Klub az ország legnagyobb klubja, közel 200 tagunk van. Páratlan adottságokkal rendelkezik az Egyesület, Közép-Európa legszebb és legbiztonságosabb vízfelületével, és mindenkit várunk szeretettel, aki ki akarja próbálni ezt a sportágat. 1961-ben kezdtem Csepelen, 20 évet voltam szövetségkapitány, és 6 éve ismét visszajöttem, és gyerekekkel foglalkozom. Hát nézd, az evezés ugye az egy ragyogós sport, nekünk ez volt a másik otthonunk, állandóan itt lógtunk, itt evezgettünk, itt súlyozunk, még minden ünnepet, még a szilvesztert is itt töltöttük. De gondolj bele, hogy állandóan a vizen, vagy levegőn, vagy napfényen, vagy kell ennél több? Fáth András vagyok, a Csepel SC-nek vagyok az egyik edzője. 50. évemet taposom. Egy minden izmot megmozgató olyan sportág, ami a keringést, élettanilag is a keringést, légzést, a különböző élettani funkciókat is fejleszti. Azon kívül egy nagyon produktív sportág abból a szempontból, hogy a szabad levegőn zajlik, tehát nem egy teremsport, minden izom mozog, és a legnagyobb előnye a későbbi távlatban, hogy élete végéig üzheti egy ember. Például, hogy a Fizának van egy veterán versenysorozata, ahol 80 éves korosztályban is rendeznek versenyeket, ami azt sugallja, hogy még az izületek kímélése miatt a nagyon magas életkorban is lehet ezt csinálni, úgyhogy mindenképpen ajánlatos. Lelkileg azt tudom mondani, hogy mivel csapatsport elsősorban, kivéve az egy pár evezőst, ami egyéni szám, a csapatnak a konstruktív ereje és összetartó ereje, ez nagyon érvényesül ebbe a sportágba. Példaként hadd mondjam el, hogy angol száz országokban szinte ezen nevelik a fiatalságot. Az összes egyetemnek, középiskolának van szakosztálya. 51 éve vagyok Csepelen, illetve most már 56. A legjobb eredményem a 68-as olimpián ezüstérem, akkor EB ezüstérem, ami annak idején VB-nek felelt meg, mert nyílt Európa bajnokság volt, és hát mi vagyunk itt Csepelen, a csúcstartók az öcsémmel, 33 felnőtt magyar bajnokságot nyertünk. Tehát én kezdtem evezni sok-sok éve ezelőtt Amerikában, gimiben, aztán én a Princetoni Egyetem könnyűsúlyú 8-asban eveztem, országos bajnok is voltam 1990-ben, aztán kihagytam 23 évet, és egy nagyon szerencsés véletlennek köszönhetően kezdtem újra 23 év után itt a Masters 8-asban Csepelen evezni. Hát nekem ugye nagyon pozitív, hogy a csapatban lehetek itt az emberekkel, hogy a vízen lehetünk, az olyan, mint egy másik elemen vagyunk, és akkor ez teljesen kitisztítja az embernek a fejét, meg a gondolata, és azon kívül egy zseniális sportélmény, az egész testedet mozgatod, és az egész csapatban lévő mozgás is nagyon jót tesz az embernek szerintem. Ebben az évben lesz 55 éve, hogy itt az evezős telepen vagyok, és remélem még egy pár évig leszek. Aki végig evezett 3, 4 vagy 5 évet végigtöltött ebbe a versenysportba, az az élet összes megpróbáltatásait sokkal jobban viseli, és felvértezi a különböző pofonok ellen, amit az életben az ember sajnos megkap minden vonatkozásban. Régen azért éltünk, hogy evezzünk, most azért evezünk, hogy éljünk. 76 évesen is egészségesnek érzem magam, és ezt az evezésnek köszönhetem.